Köszöntünk mindenkit itt a Fritzen Fest YouTube csatornáján. Az idei évben rengeteg sok érdekességgel érkezünk számotokra. Lesz nálunk Ford Mustang, Ford Capri, az új Toyota Camryből is kapunk egy tesztautót. Most pedig a legújabb Lexus LBX-et fogjuk kipróbálni és górcső alá venni alaposan. Kicsit a Fritzen Fest színeihez igazodtak, hiszen ugye a piros, fekete a mi színünk. Ez nem teljesen piros, inkább olyan rubint vörösnek lehet nevezni. Az autó teljesen újdonság a Lexus palettáján, ebbe a méret kategóriába egészen eddig még nem próbálkoztak, és az ilyen relatíve kicsi belépő modell eddig a Lexus UX-be kimerült, aminek egyébként remek elektromos változata van, találtok a fritzenfest.hu weboldalon arról is egy tesztet. Ez az autó pedig mondhatni az abszolút belépő kategóriát szeretné a Lexusnál megugrani, és ahogy a Lexusnál nagyon okosan koncerngyártáshoz híven, most is nagyrészt meglévő anyagokból dolgoztak, hiszen pár évvel ezelőtt, és láthattok tesztet arról is például, megérkezett a Toyota Yaris Cross, ami egyébként szerintem kifejezetten sikeres modell, és a Yaris Cross alapjaira építkeztek a Lexus LBX-el kapcsolatban. Mindenképpen fontos tényező az, hogy amióta hibrid autót gyártanak az elmúlt évek alatt, a Lexus 2,5 millió hibrid autót helyezett forgalomba, azért ez egy igen komoly szám, ahhoz képest, hogy 20 éve még a Toyota Priusnak a hibrid technológiáját sokan megmosolyogták az utcán. Márka azonosságra törekedtek itt is, ami szerintem egy kicsit furcsára sikerült, mert ugye megvan a Lexusos hűtőmaszk, de ezt egy kicsit integrálták így a lökhárítóba, ilyen rombusz formával vegyítve ezt a pirosat és feketét, és a fényszórok nem kifejezetten Lexusosak, tehát ha letakarnám ezt az emblémát, akkor ez a hűtőmaszk számomra nem annyira egyértelműen hozza, hogy mi ez az autó. A formavilágból, a lámpákból én simán el tudnék képzelni valami más távol-keleti modellt is, de ettől függetlenül az autó nagyon-nagyon szép, esztétikai élményt ad. Ami a Lexusnál egyébként nagyon fontos, hogy az ilyen sok-sok apró dologgal tűnnek ki, tehát például a sluszkulcs sem egy Toyota sluszkulcs, hanem egész más alakú, kis Lexus felirattal, Lexus emblémával. Tehát igyekszenek azért egészen mások lenni, mint a Toyota, annak ellenére, hogy nagyon sok mindenben azonosak. Például ugye a padlólemez, hajtáslánc, azaz a hibrid technológia is nagyon-nagyon sokban egyezik. Vannak persze különbségek, tehát itt már a kerékíveknél is látszik, hogy ez az autó alacsonyabb is a tetőnél is, mint például a Yaris Cross. Feltehetőleg az aerodinamika, illetve az elegancia miatt hozták egy kicsit közelebb a földhöz az egész autót. A futóműnél is alacsonyabb, és az autó felépítés is egy picikét különbözik. Már kapásból a motornál is találunk különbséget, kukkantsunk is be a motortérbe. Ahogy már említettem, ugye a motortér esetében is az apró különbségek a Toyotához a mérvadóak. Itt például megszűnt az a konzol, ami a Yaris Crossnál például itt volt egy ilyen nagyon csúnya fém konzol volt. Tehát a motor 1.5-ös 3 hengeres, ugyanaz, mint ami a Toyota Yaris Crossban van, de mégsem, hiszen, ahogy mondtam, a picike különbségek, itt 136 lóerő
az összteljesítményünk, és 185 Nm társul hozzá. Tehát egy picivel többet kapunk, mint egy Toyota Yaris Crossnál minden szempontból. Egyébként bevált Toyota technológia, 1.5-3 henger, plusz hozzá ugye a hibrid rendszer, öntöltő hibrid, tehát nem plug-in, de itt a motoron egy picike Lexus felirat van, hogy érezze az ember, hogy mégsem egy Toyotában ül, hanem ez egy kicsit több. Ettől függetlenül becsukásra ugyanazt a lemezhangot produkálja. Haladjunk tovább, csomagtér, utastér. Beszélgessünk akkor a csomagtérről. Mint az látható, távolról is nyílik, tehát a távirányítón megnyomjuk a csomagtér gombot, és elektromosan feltárul a dolog. Természetesen az utastérből és itt gombokról is lehet nyitni. Yaris Cross 332 literről beszélünk, hiszen ez az első kerék meghajtásos változat. Az összkerekes járműben itt hátul még egy extra villanymotor van, és följebb van a padló, ott 255 liter kapacitásról beszélünk. Ha a Mark & Levinson Hi-Fi található az autóban, akkor a beépített mélynyomó miatt, amit egyébként ez esetben nagyon javaslok, kevesebb 3 literrel mindkét esetben. Na már most ugye a csomagtartót itt is bővíteni lehet, egyszerűen kikapjuk a kalaptartót, ami egy ilyen kis szövettel burkolt, nem egy olyan egyszerű kis ponyva, hanem egy szövettel burkolt, kemény, komoly dolog. Leborogatjuk az üléseket, és lám, már is 994 literről beszélünk. Na már most, a nagyobb csomagtartó esetében ugye nem képez síkot sajnos a hátsó ülésekkel, de az összkerekes változatnál igen. Ami iszonyatosan jó dolog, és most látok ilyet először egyébként, mióta autókkal tesztelgetek, hogy a csomagtér tálcán kívül végig gumírozott az ülések hátulja is. Ez szerintem egyszerűen zseniális dolog, hogy oda is sikerült egy kis gumilapot rakni. Nagyon-nagyon sokat számít, hogyha az ember olyan holmit tesz bele, ami egy kicsit piszkos, vagy esetleg kutyát, ugye, nem sérül a kárpit, ezt a gumi burkolatot meg egyszerűen le lehet törölni. Tehát ez egy nagyon praktikus, zseniális történet. Lássuk az utasteret, ahol szintén Yaris Cross méretekkel szembesülünk. Hátsó ülés következik. Igyekeztek az ajtót amennyire tudják nagyra nyitni, hát nem sikerült, tehát itt egy olyan körülbelül 40 centi van, amin be lehet férni, és ugye hibrid rendszer itt a hátsó ülés miatt van, ez a párna ez nem is túl vastag, és akkor itt kell beférnünk, ami alapvetően egy kicsi kígyós mozdulattal abszolválható is, és akkor itt találjuk magunkat a hátsó ülésen, ahol a fejünk eléri a mennyezetet kapásból. Viszont gyönyörű ledes lámpánk van, innen is nyitható és zárható az autó, automata elektromos ablakemelőnk van is, 2 darab USB-s töltőnk, crossoverhez mérten és az autóhoz mérten. Egyébként azt leszámítva, hogy a fejtér alacsony, elférünk itt hátul, tehát a számomra beállított első üléshez épp csak hozzáér a térdem. Ide inkább olyan 170 centi maximális magasságú utasokat ültetnék, ami, ahogy már mondtam, apró különbségek. Az például a kilincs
megkapaszkodunk, és a hüvelykujjunkkal megnyomjuk az érintő kapcsolót, így nyílik az ajtó. De nyílik az ajtó 2 meghúzással is, így mechanikusan szerintem valami bovdenes megoldással oldja a reteszelést. Itt is van egyébként egy hangszórónk, és van egy ajtózsebünk is, ami szerintem lehet, hogy egy kicsit tágasabb is, mint az első ajtón. Üljünk át előre inkább, az a kellemesebb hely. Ami még egyébként említést érdemel, az a mikrokapcsolók terén, ugye ahogy már említettem itt az ajtónál, ugyanilyen mikrokapcsoló van a külső kilincsen is, tehát nincs a hagyományos mechanikus élmény, hanem egyszerűen egy mikrokapcsolót nyomunk be. Jópofa, innovatív, meglátjuk mennyire lesz tartós és működőképes. A kilincset már említettem, itt van egy flakontartó, aminek olyan elég furcsa alakja van, tehát úgy se előre, se hátra, nagyon picike valami fér bele, tehát ide ne akarjunk egy 1,5 literes flakont begyömöszölni, mert teljesen esélytelen. Viszont nagyon jó pofa, hogy itt is bőrrel borított minden, tehát azért a Yaris Crosshoz viszonyítva mindenképpen van egy prémium élményünk, és legfeljebb itt lent vannak ezek a kopogós holmik, de ahol beülünk és elérjük az ajtót, ott már nem annyira. Foglaljunk is helyet. Ide értelemszerűen azért sokkal, de sokkal könnyebb beszállni. Komfortosabb is a terünk, ugye, mint hátul, bár térdben nagyon szűk itt a hely. Természetesen viszonyítás kérdése, hiszen ebbe a kategóriába azért olyan brutálisan tágas utasterekről nem beszélhetünk. Elférünk igazából. Itt bent helyet foglalva tényleg az anyag használat már egészen jó, tehát elérhető távolságban, magasságban nincsenek olyan borzalmas anyagok, egész kellemes tapintású minden, ugye a bőrkormány, a váltó irányító kar is ilyen bőrrel borított, vagy hát itt igazából már jó esélyen bűbőrről beszélünk, hiszen bőrt már csak a nagyon magas prémium kategóriákban használnak. Tökéletes jó kis könyöklőnk van, tehát a szűkösség előnye az, hogy ugye itt egész magasra feljön ez a konzol, és itt a könyöklő, amiről kiválóan elérjük a kormányt. Ezt a könyöklőt ki lehet nyitni, de nem úgy ám, ahogy gondolnánk, hogy itt megfogjuk, belekapaszkodunk, és kinyitjuk. Nem. Szépen kicsit hátra csúsztatjuk. Itt egyébként van egy pohártartó, ami kivehető, és itt tudjuk felhajtani. Na most itt már bele van írva, ugye, hogy slide, ez inkább a pohártartóra vonatkozik, és ezt is, ha így hátra csúsztatjuk, ki lehet venni, kicsit olyan formája van, mint egy klasszikusabb tejfölös doboznak, de így simán ezt sem lehet visszarakni, tehát megvan azért itt a karakuri, de így önmagában is lehet így csúsztatgatni és helyezgetni, tehát megoldható az is, hogy így a félig nyitott könyöklővel ide bepakolunk dolgokat, még így is lehet ezt csúsztatni alatta, tehát megvan ennek a könyöklő dolognak a bája, de ki kell tanulni, hogy az ember ne akarja rögtön feltépni. Itt egyébként egy egész tágas hely van, mármint ugye ahhoz képest, hogy kb. 10 cm széles, de viszonylag mély ez a rekesz. Továbbá van itt is egy ilyen tárolónk, amiben a telefon majdnem elfér hosszra, de ugye ennyit kilóg, tehát ha még ezt a pohártartót is szeretnénk használni, akkor ide is valami kisebb holmit tegyünk. Van még egy tárolónk itt lent. Ez innen is hozzáférhető, illetve nem férhető hozzá. Tehát sötétben nagyon jó pofa megvilágítása is van, és itt van egy 12 voltos csatlakozó, és van egy USB-C is, meg abból még itt is van 2,
de az igazság az, hogy sehonnan nem lehet jól elérni. Tehát innen egy ilyen kacska mozdulattal, a lábunkat elhúzva, innen meg nem látjuk, mi van ott. Tehát szerintem logikusabb lett volna, hogyha inkább innen fölülről mélyebb itt ez a hely. Az ott azért nem sikerült. Az utas oldalon a műszerfal abszolút meredek, és hát ennek következtében a kesztyűtartó is egészen kicsike, de van kesztyűtartó, és hát itt egy hatalmas kijelző látható, érintőképernyős, mindenfélét lehet rajta állítani, klímát, hifit és a többi. Megyünk egy kicsit még az autóval, tartsatok velünk, kövessétek be mindenképpen a Fritz & Fest YouTube csatornáját hasonló és más remek tesztekért. Megyünk egy kicsit az autóval, és fölviszem az autópályára is, hogy halljunk motorhangot, rendeset. Mi több, kipróbáljuk a Charge üzemmódot, legalábbis én arra tippelek, ez ilyen sportmódszerű egyébként, és akkor itt a műszeregység átvált fordulatszámmérőre, és megnézzük itt egy kicsit az autópályás használatot. Azért is nincs most rajta mikrofon, hogy tényleg valóban halljuk itt ezt a 3 hengeres történetet, mert elég sokszor említem, de szerintem olyan igazán hallani még egyik tesztben sem lehetett. Picike autóról beszélünk, a Yaris Crosshoz képest egyébként szignifikánsan jobb hangszigeteléssel, tehát azért a Yaris Cross zajosabb itt belül, az sem veszélyes egyébként, de itt egész élhető. Viszont autópálya gyorsításnál a kis 1.5-ös azért hangoskodik rendesen, ezt majd most meg fogjuk hallani. Kicsit morcos, 3 hengeres hangja van. Nekem ez alapvetően tetszik, de azért egy Budapest-München távolságon nem biztos, hogy szívesen hallgatnám folyamatosan. Most értelemszerűen gyorsításkor hangos, tehát hogyha belőjük itt a adaptív sebességtartót egy 130-as tempóra, akkor már nem olyan zajos a folyamatos haladásnál, de itt is azért célzaj, futóműzaj, egy 3000
a lényeg, én egy kicsit egészen őszintén mindenben többet vártam ettől az autótól. Ha azt vesszük, hogy akciósan 13 millió a belépőár, de egy jobban felszerelt modellért már akár 20 millió forintot is elkérnek. Én egészen őszintén nem választanám. Sokkal inkább vennék Toyota Yaris Cross-t, és ismét itt a 3 henger. Gyorsítunk, haladunk, felértünk ide, így van, tehát én sokkal, de sokkal szívesebben vennék Yaris Cross-t. Egyrészt az alacsonyabb ár miatt, tehát szerintem árérték arányban a Yaris Cross sokkal, de sokkal szerencsésebb. Annyival nem ad többet a Lexus LBX, mint amennyivel többe kerül, és azt is érdemes megjegyezni szerintem, hogy a Yaris Cross egy sokkal, de sokkal karakteresebb kis autó. Nagyon jó a formája, nagyon jól azonosítható, sokkal márka identikusabb, hogy úgy mondjam. Ez az autó, ez homogénebb, hátulról például azt kell, hogy mondjam, hogy szinte bármelyik ázsiai vagy akár német gyártóval is összetéveszthető a formája, ha nincs rajta ez az újfajta fontokkal, karakterekkel kiállított Lexus felirat. Én úgy gondolom, inkább egy Yaris Cross, mint ez a Lexus LBX. Nem egy rossz autó, egész biztos, hogy ritka lesz az utcaképben, tehát hogyha valaki olyan autót szeretne, ami nem egy tucat holmi, mint ahogy általában a Lexus, biztosan ilyet fog vásárolni. Hogyha ilyet vennék, akkor is inkább összkerékhajtással venném, még akkor is, hogyha a csomagtéreket kisebb. Egyébként nem rossz autó, nagyon örülünk, hogy kipróbálhatjuk. Köszönjük szépen a Lexus Magyarországnak, természetesen a Köszi Ádám hashtag itt is áll, és ezzel azt hiszem be is fejeztük a tesztünket. Ha valami kimaradt, a www.fritzenfest.hu weboldalon mindenképpen meg fogjátok találni az írott tesztünkbe. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, nyomjátok meg az értesítést az új év videókról, és legközelebb is várunk ide titeket. Sziasztok!